Hello, sziasztok, Barangad, a legkisebben a videóban a SAS 4 nevezetű SIS 4 nevezetű játékkal fogunk foglalkozni, kicsit megnézzük. Körülbelül egy 10-15 percet játszottam a játékkal, megnézegettem minden beállítást, hasonló, illetve elfelejtettem kettes szintre, tehát egy darab küldetést megcsináltam. Na most így néz ki a fő menü. Nem, így néz ki a fő menü, itt lehet nyitogatni a karaktereket. Új karaktereket lehet csinálni. Háromféle osztály van. Van a Medic, az Assault és a Heavy. A Heavy gondolom a Damage Dealer, az Assault ilyen középfeles. A Medic pedig az élettöltős. gondolom ilyen supportabb valami. Na most ez alapvetően egy felülnézetes horror, lövöldözős, túlélős játék. Ahogyan belépünk a karakterbe, ez fogad minket. Itt láthatjuk a fegyvereket, a páncélzatokat, a support cuccokat, tehát ilyen kiegészítőket, a képességeinket, a talentágainkat, collectionsbe igazából nem tudom mi van, ja, hogy hány fegyvert gyűjtöttünk össze, a dicsőségtáblát és az Elite Inventory-t, ami 25 szinten nyílik ki. Nos, hogy láthatjátok, single és multiplayer is van. Most single playerrel fogunk játszani egyet, és megnézzük, hogy milyen ez a játék. Alap esetben, igen, vakcina, jó. szóval alap esetben, bocsánat, még mindig a hangom, illetőleg a szám nem nagyon mozog, ugye ez is vasárnap kerül felvételre. Szóval egy ilyen lövöldözős játékról van szó. Bal alul láthatjátok a... szerintem átváltok sima almóra. Bal alul láthatjátok a képességeket, ezt az egyet. Középen láthatjátok, hogy milyen fegyverünk van. Épp aktuálisan abban hány lőszer van, és összesen hány lőszerünk van. Lehet vásárolni, ott a fegyvertől balra-jobbra láthatok ilyen dolgokat. Ott lehet vásárolni high damage, ammo, meg ilyenek. Bal fölül láthatjátok az életet, ami 2100. Illetőleg láthatjátok a páncélzatot, ami meg 100. Na most, amit még tudni érdemes, az az, hogy itt folyamatosan van... azt hogy veszem fel? Nem gondolom, át kell menni ide. szóval a pénz az összesítve van. Úgyhogy nem érdemes elbaszogatni. Illetőleg, ha a karaktered meghal, akkor újra tudod éleszteni. Három opció van erre, illetőleg ezt lehet vásárolni. Ami idegesíti a játékban, azt majd megmutatom, hogy nagyon-nagyon sok felugró ablak van. Tehát itt próbálják a mikrotranszakciót popukenizálni. Ettől eltekintve a játék egyébként olyan, ami ennek elvárható. Nincsen flashlightunk amúgy, mert ez úgy... el kéne, mert tök nem láthatom. Bal felül láthatjátok egyébként még a mappot. Ugye a piros pontok jelzik az ellenfeleket, itt lemehetünk. Alap esetben, ahogy látom, ilyen pályákra van osztva, nem nagyon játszottam ezzel a játékkal, hogy őszinte legyek. A SAS 1-jel talán még honlapon, valamilyen honlapos játékban játszottam. Csak akkor tudjuk felvenni a HP-t, amikor van pénz, van lefogyott a HP-nk, mert ugye most max. Most van 12 perc, 5 másodpercünk, reméljük hamarabb is meg tudjuk csinálni. Igen, megálltunk. Aha, itt jönnek. Szóval ilyen horror lövöldözős felülnézetős játék, amiben van fejlődés és talentág is. Szóval pont olyan, amilyet mit szeretünk, vagy olyasmi, amit mi szeretünk. Úgyhogy ebből valószínűleg lesz még több videó is, olyan, amikor már tudok is ezzel a játékkal játszani, egyelőre csak bekukkantunk. Ugye ezek a bekukkantások nem arról szólnak, hogy túlságosan tudnánk, hogy milyen is a játék, csak úgy megnézzük, hogy miről szól. Jobb fölül egyébként a pénzt láthatjátok, illetőleg itt fel lehet hozni egy ilyen menüpontot, SFX, tehát az összes hangeffektet le lehet venni, a musicot, tehát a hangokat, a zenét, illetőleg rá lehet rakni gore effektet, tehát hogy véres legyen, ne legyen véres, tötötötötötö. A beállításai egyébként a játéknak elég egyszerűek, kicsit többet várna az ember. Tehát a Windows mód is ilyen furcsán van megoldva, egyelőre nem tudom milyen lesz a felbontása. Jól meg lehet tanulni, hogy lehet kájtolni. Ezt egy kicsit elrontottuk, de igazából majdnem mindegy. Ahogy látom, egyre előrébb megyünk, és akkor mindig, amikor megyünk egyet előre. Nincs mapja.
Itt a QE-vel lehet váltogatni a fegyverzetet, illetőleg, hogy high damage legyen, vagy low damage, ilyen alap ammo. Ó, az erős, azt tudom, hogy erős. Az első pályában megtanultam, hogy kicsit erőteljes. Ott láthatjátok bal oldalt a HP-et, bloaternek hívják. Jó. Remélem nem fogok meghalni. Nem tudom, hogy ezek multis mappok is, vagy csak sima mappok. Nem fogunk meghalni, mert itt egy HP. Továbbá van még egy G-fegyverünk, ami ilyen lassabban lő, de nagyobb sebez, illetőleg egy ilyen G-fegyver, amiből van unlimited lőszerünk. Nem tudom, hogy lehet váltani, hogy őszinte legyek. Na jó, menjünk a vakcina felé. Ó, ezeknek páncélzatok van. Jó, ki lehet őket cselezni szerencsére. Ilyen láthatjátok, a töltőképernyő nem túl hosszú. Ugye a grafikája miatt igazából nem hiszem, hogy túl nagy lenne a gépigénye, de majd a leírásban lesz a link, ugye az URL, ami a Steamre visz. A játék 100%-osan ingyenes, természetesen mikrotranszakciós rendszer található benne. Tehát van egy ilyen kis dolog, de igazából nem probléma, ott egy boss, ezt tudom, hogy egy boss. Úgyhogy lehány ilyen cuccokat. Lehet átlátok erre. Továbbá szerezhetünk ilyen strongboxokat, ilyen loot chesteket, ha jobban tetszik. Abban vannak ilyen bizonyos cuccok. Ugye a karakterünket egyre jobb és jobb felszereléssel tudjuk felruházni, ami természetesen erősít minket, vagy hát épp gyengít, hogyha rosszabbat veszünk fel. Nem erre kell menni, de gondoltam kitisztítom. De szerintem nem kell. Az eléggé nagy mennyiségű zombinak. Jó, először nézzük meg azt, ahova kell menni, és akkor utána megyünk át. Kicsit átláthatatlannak tűnhet az elején, de igazából meg lehet szokni. Jó. És az ember tudja, hogy hogy néznek ki az ellenfelek. Ó, itt most én megjöttem van, ahogy látom. Bepulloltuk őket. Jó, azt kéne megtudni, hogy ide hogy jutok be. Ezt is denied, jó. Akkor nézzük ezt. Akartam. Lesz valami. Na, hát át kéne ilyenkor váltani a... Bocsánat. A fegyvert. Vannak ilyen kinyitogatások, kis aprócska dolgok. Igazából tök aranyos a játék. Jó, megvan a vakcina. Szerintem ez a vakcina volt. Benyomom a spellt. Gyorsabban lövünk egy picit. De daráljuk az ellenfeleket. Ja. Én azért még maradnék, hogyha nem probléma. Nem tudom, kapunk XP-t, tehát lehet benne fejlődni, úgyhogy szerintem jó kiklírálni a dolgokat. De aztán lehet, hogy hülyeséget mondok. Nem nagyon dobnak semmit, úgyhogy... Viszont nagy map nincs, szerintem. 7 percünk van, úgyhogy ideje szaladgálni. Ott láthatjátok a nyilakat, hogy merre felé kell menni, az is segít nekünk. De szerintem föl, de nem vagyok benne biztos. Jók a hangeffektek, igazából egy ingyenes játékhoz mérten szerintem teljesen rendben van. Ő szereti az ilyen lövöldöző zombis játékokat, amik nem túl rémisztőek és felülnézetesek. Fejlődgetősek, illetőleg a legfontosabb, hogy ingyenes és multis is. Annak szerintem tökéletes lesz ez a játék. Jó, meg is vagyunk szerintem. Még nem tudunk lőni, ha szeretnénk. Lőszart nem érdemes elhasználni, mert mindegyik pénzbe kerül, úgyhogy érdemes volna spórolni, most azért lövöldöztem. Itt láthatjátok, hogy mennyi idő alatt fejeztük be, 7 perc 43. 7 perc 43 másodperc. 327 mobot öltünk meg, 0-szor haltunk meg, 1061 cash-t szereztünk, egy strongboxot,
és ennyi. Itt van, fejlődtünk. Most gyorsan bemutatom a talentágokat, és ennyi lett volna a bekukkantása. Egyébként, ha tetszett a videó, itt van. Királyság, nem tudom, igazából egy jobban, mint a miénk. Még egy strongboxunk van. Még egy gatyónk. Jó. De van. Collect reward, gondolom. Igen, vannak daily questek is. Ezért gondolom jobbak jönnek. Jó, ezt is megkípeljük. Jó, armorunk van. Ilyen az armor. Igen, igen. Ilyen az armor, ahogy láthatjátok. Ajaj. Itt lehet upgrade-elni is, nekünk most ez egyelőre nem kell. Vegyük fel a gatyónkat. Ez a gatyó jobb. Ez nagyjából ugyanolyan, de azért ezt vegyük fel, mert ezt most találtuk. Jó, szóval így néz ki, itt van a karakterünk, itt van a total defense-ünk, közarci, égési, toxikus, meg mozgássebesség gondolom. Itt van skill, meg azt is megnézzük. Itt mondjuk health regeneration, ja. HP regen az mindig jól jön. Na, így néz ki, itt vannak a spellek, aki szeretné, az lepauzézza most a videót. Szerintem kontrollerre lehet irányítani is, nagy valószínűséggel, mert ugye úgy vannak kiírva a dolgok. Ezeket nem lehet fejleszteni. Gondolom majd lesz olyan fegyver, amit tudunk fejleszteni. Úgyhogy ennyi lett volna a SAS nevezetű, SAS 4 nevezetű játék, ugye ez megelőzi 3 darab rész. Hogyha tetszett ez a videó, akkor nyugodtan nyomj egy lájkot, illetőleg jelezd nekem komment formájában. Én szeretném ezt a játékot tovább folytatni, elég érdekesnek tűnik. A grafikája, a hangeffektjei teljesen rendben vannak. Ahhoz képest, hogy ez egy ingyenes játék, van multiplayerje is, live event is ide van írva, vagy live event, nem tudom, hogy ez pontosan mit jelent. Private, Nightmare, mindenféle van. Apocalypse, az is jóság lehet biztos. Na, úgyhogy biztosan jó, nehéz ez a játék. Hogyha szeretnétek több ilyet látni, akkor jelezzétek. Én nagyon szívesen játszanék ezzel. Én Baron Gáldrosz voltam, vagyok és leszek. Még egy csomó ideig és gyártam nektek a tartalmakat ezerrel. Köszi szépen, hogy itt voltatok. És mondom, hogyha tetszett, akkor jelezzétek, mert szeretnék akkor ebből még egy videót csinálni, vagy akár többet is, hogyha annyira megtetszik. Engem megfogott ez a játék. Írjátok le, hogy tetszett. Hello, hello, hello.